az STE Juhász Gyula Pedagógus Képző Kar Művelődés Tudományi Tanszék közösségszervező szakának harmadéves hallgatói 29. alkalommal szervezték meg az Országos Közművelődési Konferenciát. Témaválasztásuk fő célja az volt, hogy bemutassák a szakma szépségeit, az elhelyezkedési és továbbtanulási lehetőségeket, esélyeket. A konferencia 3 napja alatt olyan izgalmas és érdekes előadásokkal készültek, melyek teljes mértékben hasznosíthatóak lesznek a látogatók számára a jövőben. Hogy miért fontos ez a konferencia a karnak is, és a hallgatóknak is? Nagyon kevés olyan rendezvény van a pedagógus képző karon, de úgy általában is az egyetemen is, amit hallgatók szerveznek hallgatóknak, ami mondhatjuk úgy, hogy egyfajta hallgatói öntevékenység, önfelmutatásnak a terepe. Hát a karona nézzük, körülbelül ilyen nagy hagyományokkal bíró rendezvény, körülbelül a Juhászanapokat tudom mondani, mint a Hög szervez, meg a Gólyabát, meg talán a Tesisek Trap napját, ami ebbe a kategóriába tartozik, és nincs is több olyan rendezvény, amit mindig hallgatók szerveznek hallgatóknak. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez az egyik, amiért nagyon fontos, és nagyon örülök, hogy hát ma is itt állhatunk, és minden nehézség ellenére összehoztátok hallgatók, és a kollégák segítségével, a tanszék támogatásával ezt a rendezvény. A közművelődési konferencia a művelődéstudományi tanszékünknek egy nagyon fontos rendezvénye. A különböző kultúraközvetítő szakemberképzésekben folyamatosan jelen van. Igazság szerint pont az a cél, hogy a szakmai kompetenciáikat megalapozzák a hallgatók, ne csak tanuljanak mindenről, hanem gyakorlatban is próbálják ki, hogy milyen az, hogy egy szakmai konferenciát meg kell szervezni az összes létező összetevőjével. Tehát kitalálni a tematikát, meghívni az előadókat, megszervezni a szponzori hátteret, helyszínt, meghívókat készíteni, és a teljes konferencia dizájnt is, valamint természetesen a konferencia lebonyolítása és a hallgatók feladata. A hostess szereptől kezdve a konferáláson keresztül, és az összes program koordinálásán át végig az ő munkájuk. A konferenciához kapcsolódó fotópályázat eredményeinek kihirdetése után kezdetét vették az előadások, melyek idén a közösségszervezés BA szak szakirányainak megismertetésére törekedtek. Azt, hogy pontosan a kulturális közösségszervezés diplomával hol lehet elhelyezkedni, milyen munkák várnak rájuk, vagy a humánfejlesztő szakirányjal milyen is az a vállalati szféra, HR szféra, ahol ezzel a diplomával érvényesülni lehet, illetve az ifjúsági közösségszervezés a harmadik szakirányunk, és akkor ennek is egy kicsit megnézni, hogy a valóságban, a mindennapi életben hogyan tudnak helytállni azok a szakemberek, akik ilyen végzettséggel rendelkeznek, hogyan a munkaerő piacon milyen lehetőségek vannak, és a jelenleg működő ilyen típusú intézmény milyen szakmai tapasztalat van, amit itt be tudnak mutatni a hallgatóknak. A konferencia megnyitója Amun Klara zenés előadásával folytatódott. A közösségszervezés BA szak célja kulturális, humán, közösség alapú társadalom és gazdaságszervező munkát végző szakemberek képzése. Jellemzően a másodéves hallgatók feladatkörébe illesztik bele az Országos Közművelődési Konferencia megszervezését. Mind az első, mind a második félében van olyan szakmai gyakorlatkurzus, amelynek ez egy fő témája. És akkor az a kolléganő, Sütő Erika, aki ennek a kurzusnak a vezetője, projektmódszertannal beszéli át a hallgatókkal az összes feladatot. Tehát nagyon fontos, hogy itt a hallgatók valóban magukénak érezzék ezt a programot, tényleg mindent ők találjanak ki, de ott van a háttérben egy nagyon jól tapasztalatokkal rendelkező kolléganő, aki egyébként, ami
tanítványunk volt, és szintén közművelődési konferencia résztvevő volt annak idején, amikor nálunk tanult. Pont ezért, mert hogy a mindenkori új nemzedék találja ki a tematikát, mindig az a lényeg, és erre Sütő Erika tanárnő is nagyon nagy hangsúlyt helyez, hogy maguk a hallgatók találják ki a témát is. Tehát igazából, ahogy változik az idő, a hallgatók mindig valami újabb témát éreznek aktuálisnak, amit ők szeretnének jobban megérteni, feltárni, és akkor ezáltal folyamatosan az újabb és újabb nemzedékek újabb és újabb tematikát tudnak kitalálni. A mostani konferencia igazából ugye a tavaszi pandémia miatt ősszel rendezzük meg, ezért most kivételesen harmadéves hallgatókról van szó. Ők úgy gondolták, hogy a közösségszervezés BA szaknak a szakirányait kellene jobban megismerni. A konferencia szervezése évről évre kiváló gyakorlati, tapasztalatszerzési lehetőséget biztosít a harmadévesek számára, akik nagy lelkesedéssel fognak neki a munkának, hiszen a szervezési feladatok minden olyan kompetenciát fejlesztenek, amelyeket a cégek elvárnak a munkaerőpiacon. Nagyon lelkesek, tehát pont ezért, mert a projektmódszerrel és kizárólag az ő terveiknek megfelelően zajlik a dolog, és az ő munkájuk van benne, hogy úgy mondjam, teljesen valóban szó szerint az övéki ez a konferencia, és éppen ezért, hogy ilyen csapatmunkában együtt oldják meg a feladatokat, valóban azt lehet mondani, hogy érzelmileg teljesen azonosulnak ezzel. Jellemző egyébként, hogy a régebbi hallgatók is ilyenkor eljönnek, most is vannak többen, akik korábban nálunk végeztek, és a közművelődési konferencia annyira szívügyük, hogy nagy örömmel újra itt vannak, és megnézik, hogy a mostani hallgatók hogyan szervezik meg ezt a programunkat.